Talán rájöttetek, hogy nem hétköznapi módszerrel népszerűsítem a pálinkát, hanem a vers csodálatos módján. Ugyanis a nyelvforgatás nem csak a pálinka ízlelésnél, hanem a versek olvasásánál is tapasztalható. A vírusölő csodaszer. Ez következő versünk címe. Kezdhetném így is, brit tudósok nemrég kimutatták, de ezt a lózungot már régen elkoptatták, inkább elárulom, amit most elmondok, mindent csak is öreg dédapámtól tudok. Sokan azt gondolják, hogy ha hallják pálinka, ez csak egyel több ok a hirtelen pánikra. Pedig bizonyítva, kismértékben gyógyszer, rájössz te is, ha mégis kipróbálod egyszer. Fertőtlenítő hatásához nem fér semmi kétség, de a gyomorrontásnál is benne a reménység. A jó pálinka nem bűzölög, a bőrről párologva kiérződik belőle a friss gyümölcs illata. Lehet arcesz vagy épp párfüm, és bőrre kenve a szúnyognak vagy kullancsnak nincs véret szívni kedve. Elhajtja a férget, ha kutyától elkapod, s a gyógynövény is hatásosabb, ha benne áztatod. Ha kevés volt-e néhány érv, hogy egy pálinkát megszeres, segít néked abban is, hogy boldogabban élj s neves. Hidd el nekem, bárhogyan is lekókaszt a bánat, pálinkáz a barátokkal, s majd jó kedvet támad. Egyre figyelj nagyon, hogy szép legyen élményed, keresd a hiteles forrást, az igaz minőséget. Ne nyakald, és ne légy mohó. Ha apránként nyeled, ízét, egyben illatát soká élvezheted.